Sziasztok, Farkas Király Peti vagyok, és itt vagyunk a miskolci üzletemnél, a King Wolf Hairhouse-nál. A mai videómban meg fogom mutatni, hogy hogyan kell egy igazi borsodi pacakot levágni, úgyhogy tartsatok velem. Levizezzük a fejét, hogy csorogjon mindenhol. Természetesen, hogy tudjunk vele dolgozni. A hajvágásunkat a felső hajrésszel fogjuk kezdeni. Elkészítettem az oldalsó leválasztásokat, amiket megvágtam hátrafelé diagonális leválasztásokkal. Most pedig folytatom egy négyzet réteggel a tetején. Fölvesszük a középső vezetőpasszénkat, és megvágjuk úgy, hogy a homlok irányába hosszabbodjon. Ügyelünk arra, hogy itt már a fej bukik, tehát húzzuk hátrafelé a passzét. A legegyszerűbb módon, teljesen szalonbarát módon fogjuk hozzávágni az oldalsó részeket. Középen a vezetőpasszém látszik, hozzá kell egyenesen vágnom a két oldalsó részt. Megszárítjuk a hajat. Legelső dolgunk, amit csinálunk a fade során, hogy behúzzuk a guideline. Nagyon fontos, hogy egy low fade-et fogok elkészíteni, tehát ügyelünk arra, hogy ne csúszak nagyon föl a nullás vonallal. Szépen letisztázunk mindenhol, és jel talál bőringer. Sztárt csinálok belőle, tesó. Elmosztáltad, a geci. Komoly. A pornófilmben lehet, hogy feküdnek ezek után. Jaj. Következő a 4,5-es. Kitolva természetesen. Megdöntjük a vendégünknek a fejét, vagy modellünknek a fejét, hogy szépen ki tudjuk emelni. Aztán látjuk itt, amit ollóval előkészítettünk, ahhoz fogjuk hozzáemelni. Három millis fejünket behúzzuk, majd szépen alá emeljük a 4,5-es alá. Egy nagyon pici vonalat képeztem ide, azt pedig a kitolt 3-mal fogom kiszedni. Kitolt 1,5. Minél lentebb haladok, annál inkább húzom vissza a precíziós tűt. Csak is életszerűen, ahogy dolgozunk amúgy is a üzletben. Semmi varázslat nincs, semmi festegetés nincs, semmi fújkálás nincs. Naturba. Ahogy kell, ahogy az úrnak jár. Kitolt nullánál vagyok. Alsó csíkot tüntetem el, amit a dupla nullával húztam. Itt már vigyáznunk kell, hogy nehogy feljebb csúszunk, mert akkor elrontjuk az egész sávozásos rendszert, és akkor mehetünk följebb. Amit meg nem szeretnénk. Tükörbe ellenőrizzük egyfolytában, mert a tükör a legjobb barátunk. Ugye? Már akinek. Jó. Oldalsó hajrésznél, ahol az ollóval előkészítettem és hozzáemeltem a 4,5-eset, szigorúan stuccolással fogjuk összeszedni. Megdöntöd a fejét a vendégnek, és szépen összedolgozod. Ezzel az oldallal majdnem kész vagyunk. Alsó kontúrt, hogyha kihúztuk, ez puszi. Nagyon igyekszünk arra ügyelni, hogy ne húzzuk nagyon be, mert ahhoz, hogyha nő vissza a vendégnek, nagyon kellemetlen, nagyon csúnyán fog kinézni, úgyhogy csak a természetes vonalát fogjuk megigazítani. Megadom az elejét, majd összekötöm alulról egy C betűbe. Csak fincsin itt is. Voilà! A hajjal elkészültünk, jöhet a szaká. Egy mélyebb átmenetet fogunk elkészíteni a szakában, ami azt jelenti, hogy a fülcimpához szoktam bemérni, fülcimpa alá fogom hozni a nullás vonalamat, aztán fogom elkészíteni az átmenetet, majd kap egy nagyon szép íves kontúrt fölülre, oldalra, illetve alulra. És a végén a jól megérdemelt festés! Behúzzuk a nullás vonalat,
felette ugyanúgy, ahogy a hajnál is, felbőrözzük. 4,5-essel fogok tisztázni, de arra ügyelek, hogy nem fölfelé, hajnövéssel ellenkezőleg, hanem hajnövéssel megegyezően fogok tisztázni szakálnál. Ez nagyon fontos, mert így nem fogok bele lyukat vágni, illetve a szakálnak a külső vonalát követem. Indulok visszafelé, kitolt 3, behúzott 3, kitolt 0, és a legvégét fölülről nullással szedem össze. Egy nagyon picit igazítunk még rajta, ahol esetleg látunk sötétebb foltokat. Tök szép, kontrasztos átmenetet a szakában. Ja, az átmenet részével készen vagyunk. Most a következő dolog, amit fogok csinálni, behúzom az alsó kontúrt, illetve a hátsót megerősítem. Nagyon fontos, hogyha vág a gépetek, nagyon zéró gepelve van, semmiképpen se tegyétek úgy oda a gépet, hogy teljesen le van húzva, mert meg fogja karcolni, alul nagyon vékony a bőr. Egy nagyon pici ki kell olyankor tolni, és akkor már is mehet a line-up. A hátsó kontúrt viszont kontúrvágóval fogom megerősíteni, mégpedig azért, mert egy az, hogy kisebb, könnyebben hozzáférek, másik pedig az, hogy sokkal precízebben kell itt húzni. Nagyon picit ráerősítünk ide, és folytatjuk a másik oldalon. Az aljaknál fogjuk kihúzni a kontúrt, a bajusz részt. Nagyon ügyelünk arra, hogy nagyon fel ne vágjuk az aljaknál, mert nagyon ki fogjuk hangsúlyozni vele a szájat, aztán ilyen cumi szája lesz, az annyira nem menő. Felül meg fogjuk egy nagyon picit húzni, neki alapból vékony a bajsza, úgyhogy nem kell rajta igazából vékonyítani, csak mégis a kiálló szálakat megigazítjuk. Csak mégis a kiállókat. Most a felső kontúrokat, illetve a nyaki résznél fogom leborotválni. Nagyon fontos, hogyha egy vendégnek erős a szőrzete, mint Dompicinek, akkor föl kell mindenképpen puhítani. Gél, legalább egy forró törölközőre, és akkor mint a vaj úgy fog lejönni. A menőbbek használnak kesztyűt is, de én azért nem fogok, mert feketébe vagyok, púderes a belseje a kesztyűnek, és tiszta fehér leszek. Úgyhogy most nem használunk kesztyűt, de egyébként ajánlott. Gélt rakok rá, borotva gélt, átlátszót, mégpedig azért átlátszó, hogy az ívet tisztán lássam és tudjam kiborotválni. Majd fogok egy törölközőt, a legforróbbra ráállítom a vizet, hát ilyen 15 fokra, ami jön a fővezetéken. Viccet félretéve forró vizet engedünk rá. Természetesen ezt lehet úgy is csinálni, hogy van gőzgéped, és kigőzölöd az arcát, de mi nagyon old schoolba nyomjuk, és szeretik is a vendégek. Kicsavarjuk belőle a vizet, és szépen felhelyezzük a törölközőt. Várunk vele egy 1,5-2 percet, jól megpuhítja a bőrt, illetve a szőrzetet, és akkor nagyon kényelmes lesz neki is a borotválás, illetve a fodrásznak is, illetve borbénak. Minden egyes borotválásnál, minden egyes vendégnél cserélni kell pengét. Nincs olyan lehetőség, hogy csak fertőtlenítek, mert senki nem akar meghalni AIDS-ben, és semmilyen bőrbetegséget nem szeretne elkapni. Úgyhogy legyetek szívesek, cseréljétek ki, illetve a borotvát fertőtleníteni kell magát az eszközt. Nagyon jó, megnézzük, hogy mennyire hűlt ki. Ez már teljesen jó. Levarázsoljuk róla, és alul kezdünk, mert ugye ott az igazán erős, picit dönts meg. És lehet bármilyen irányból borotválni, mert annyira puha, hogy ez nem fog kipattanni. Milyen érzés, tesem? Felemelő. Még azt mondja, felemelő. Felső ívet nyilván megbeszélik a vendég és a borbély, hogy miért szeretne. Mi általában íveset húzunk neki, és most is íves kontúrt fogunk neki választani. Megadom a kezdőlépést, ugyanúgy, mint az oldalsó kontúrnál. Majd felülről összekötöm. Feszítem a bőrt, hogy az ívet bele tudjam rakni. Felesleget leborotváljuk. Jó, de satisfying ez a hang. Nagyon jó. Ezzel a résszel itt készen vagyunk,
3-as színmélységgel fogjuk megfesteni a szakállát az úrnak. Már nem használok mérleget, érted, a rutin meg az évek, 9 év az 9 év. Nagyjából egy ilyen 3 grammot kinyomunk. 3%-os oxival keverjük 1:1 arányban. Így kell keverni amúgy, így. Nagyon jó. A felső éveknél kezdjük el festeni a kontúrvonalakat. Igyekszünk, hogy nem menjünk ki belőle, és akkor nem kell sok utómunka. És arra van ez a kis kefénk, belekeféljük a szőrzet mélyébe, ne csak a felszínét festegessük. A arcszőrzet sokkal durvább, mint a haj, ezt nem lehet csak úgy bekenni ecsettel. Jó, hogyha van egy kis kefe hozzá, és akkor sokkal jobb az anyaghasználatunk. És ugyanezt folytatjuk a másik oldalon, majd a bajuszésszel fogom befejezni, azért, hogy az ne legyen túl erős, majd találkozunk a végeredménynél. Ha tetszett a mai videó, akkor iratkozzatok fel, aztán találkozunk a következő részben. Bye!